sorsoltunk. Tulajdonképpen annyi a témákban közös, csak hogy érdekesek. DJ Toby 1M Direct Injection. Ami viszont örök, hogy idén is nagyon sok ajándékkal készültünk. Inkább a technikai meghatározottságú témákat szeretjük, de volt példa akár vörös versekre is, hogyha úgy éreztük, hogy ez érdekes lenne. Budapest az azért van, hogy lássék az, hogy a magyar zsidóság az több annál, mint hogy csak annyit tudjon mondani, hogy megtörtént egyszer a holokauszt, és minket csak sajnálni lehet, hanem ehelyett bemutassa azt, hogy a magyar zsidó kultúra, legyen az komoly vagy popkultúra, az egy nagyon érdekes dolog, és érdemes vele foglalkozni. Rendkívül egyszerű. Olyan dolgokról beszélünk és írunk, amit a magyar sajtó nem feltétlenül úgy, és ebben a témában szeretne kifejteni. Egyáltalán teljesen más nyelvezetet használunk, a témáink főleg közéleti témák. Mellesleg a napunk 18 óráját nagyjából neten töltjük. Ilyenkor az ember akaraton is beleütközik legalább 2-3 olyan dologban naponként, amit meg kell osztani a többiekkel, és akkor miért nem egy blogon? Ez a blog végül is egy szomszéd országgal foglalkozik, Szerbiával. Néha kitekint a környező országokra is, mármint a Szerbiát körülvevő országokra. Főzök szívvel, lélekkel otthon, és próbálom ezt leírni őszintén. Elő tudok ásni olyan történeteket, vagy olyan információkat, amik az elsődleges hírhullámban nem érkeznek meg. Sokszor használok akár receptújságból, innen-onnan szerzett recepteket, de általában belenyúlok magába a receptbe és átalakítom.